Sziasztok! Itt vagyunk egy 1v1-es pályán, és mint láthatólag scoutok vagyunk, és most itt vagyunk Housebuilder 6-tal, vagy Epic Gamerrel a Steam nevén, vagy pedig Alex-szal, ahogy jobban szereti, ezt mindig elmondom. És hát igen, most aki győz, az dicséretet kap, szóval akkor kezdődjön. 3, Okay. 2, 1. 1. Oké. Hoppá! Ja, és még annyi, hogy csak alapfegyókat használhatunk, tehát... És nem ütőfegyvert, meg izét nem lehet. Igen. Pisztolyt. Azokat se lehet. Good day! Ó, ezt is nagyon elszartam. Az az érzésem. Ne! Ez az. Kacsa! Nem látom. Hol vagy? Annyira gyors vagy. Nem igaz? Egy lövés kéne már csak beléd, azt hiszem. Nem. De! Nem, egy jól irányzott lövés. És még egy. Még egy. Léci. Ez az. Azt is ez a sartul kiegyenlített megint. Nem, és nem tartalak el. Most van, igen. Nem igaz. Nem igaz. Már csak egy lövés. Igen, az igaz viszont. Nekem még hány? Hát vagy egy, vagy kettő, ez attól függ, hogy találsz el. Jól! És tényleg jól tartalak el. Ez most rohadtul názi volt nekem. Today is a good day. Megyek gyorsan ide. Itt vagy valahol. Shit. Ajaj. Ez most elszartam. Pedig jó volt az ötlet. Igen, az ötlet, de aki Nem áll. és az nem volt a legjobb. És most sem tudok érteni, most ezt a fogom nyerni ezt a kört. Nem biztos. Én se tudok eltalálni, úgyhogy... Na még. Szikla. Ott vagy! És egy lövés kéne. Nem. 6 HP-t, hát akkor kevés eltett az életet, nagyon, mert csak 6 HP. Nem néztem meg, de nagyon kevés volt. Ott vagy! De béna vagyok. Jó, hogy ott! Igen, végigitoltam. Ott jön. Ajaj. Mi? Csak a... Hol tested van? Az azért szép volt, hogy Már megint szeretjük ezt az ajtót. Igen. Az ajtó legjobb az egész mapben. Ez az. Ez a szerencsém volt, mert pont úgy jött ki, hogy nekem kedvezzen. Ajaj. Ott vagy! Ott vagy! Alappal én is arccal vagyok különben.
ennyire szar vagyok. Francba. Ajaj, ezt most elcsesztem, igen. Ja, az működne, hogy... Ajaj. Már megint gondok vannak. Ez most reflex volt. Mindig túl húzom az egeret. Nagyon rángatom most. Én is rohadtul. Hát ha látnád az én képernyőmet, akkor... Én még nem tudlak eltalálni, sohasem. Én csak így lövök, aztán ez majd lesz belőle valami. Ez szép volt. Nem láttalak. Körülbelül egyébként én is. Ja, hát... elég nehéz így. Ajjaj. A kacsák! Hey. Miközben te szeded a kacsákat. Igen, ne zavarj meg a rituális kacsaszedésemben. Hát de nincs más választásom. Nem is voltál ott. Vagy ott voltál? De ott voltál! Na már megint good game. Shit. Egy HP-m volt. Ne! Jó messzire előttelek. Igen. Ne, a másik oldalon voltál. Ez is nagyon más volt, hoppá. Biztos, jól nem ezt volt. Ajaj, most pedig én... Hogy kerültél oda egyébként? Követtelek. Igaz. Shit. Aj! Nem! Ez az! Össze-vissza mozogsz. Nem tudok ezt. Hát scoutként tulajdonképpen ez az erőssége, hogy nem lehet eltalálni. És még egy! És most! Nem igaz, már megint akkor ugrott, amikor lőttem. Mi? Még mennyit kell? Végre! Ajaj. Tetszik ez nekem. Nekem se. Pont. Ne, ez itt fal! Tényleg! Nem tudtam kijutni. Én se. Bassza meg. Ne. Nagyon beszorultam ebbe a hülye ajtóba. Mit beszélsz, ez a legjobb ajtó? Az biztos, csak nem ilyenkor. De pont ilyenkor. Ja, Nem igaz, hogy nem tudlak eltalálni. én se. Jó, én most eltalálok így jobban.
Hát, sajnos átalakult, hogy ott előnyben voltam. U2 kell már csak. És meg is lesz. Hát nem biztos, hogy ezt el szoktam izgulni ilyenkor nagyon. Hát de nézd, hogy még csak 9 ponton van. Hát jó, de hát az... egy pont. Hát remélem, hogy meg lesz. Most. Nem tudom, egyébként majd, hogyha valaki nézi ezt a videót, ami nem tudom, gondolom valószínű, remélem legalábbis, akkor, akkor majd jelentkezhetnek esetleg ilyen 1v1-re, hogyha akarnak a nézők, úgyhogy... ez az nyert. Nem Szívesen. Today is a good day. Oké, hát akkor mi csak ennyit játszottunk volna, akkor sziasztok! Hello.